Húzzad! Ez az! Húzzad, Redi! Húzzad, Redi! Ez az! Nagyon kevés van hátra! Húzzad! Húzzad! Húzzad, Redi! Ez az, Reda! Húzzad! Ez az! Szép volt, Redi, szép volt! Szép volt! Szép volt, Pocák! Jaj, de gyönyörű! Második verseny, második arany. Jaj, de szép, Isten! Szép volt, Redi, ügyes vagy! Jaj, tolják! Igen, figyelek! Hát, de a Reni egyedül van, édesem!